amikor befejeztük a takarítást, meg a férjünk is megkapta magáét, akkor lecsavarozzuk a partvisnyelet, mert ez is egy nagyon hasznos dolog, ugye? Így van. És ezzel is tudunk lazulni ide a vállunk. Jézusom, a rotátorköpenyem. Igen, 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 igen. Tehát Jó, kicsit felemeljük. Nyúljanak. hátra, aki tudja, az tegye hátra, de nekem most nagyon fáj, de mindjárt beveszem a leviolát. És akkor minden helyre kerül. És akkor előre, gyerünk oldalra. Oldalra. Így van. Aztán a másik oldalra. És ezzel is és tudunk körbe. körözni egy kicsit. Így van. Szépen. Ez nagyon jó a végére. Most gyere vissza. És ez nagyon jól esik. Ez nagyon jól esik. És most egy kicsit lógjunk megint, És nyúljon minden. lógunk, és nagyon jól esik. Ez nagyon jó bemelegítés, és nagyon jó nyújtás is egyben. Kicsit megmozgatjuk a vállakat, törzsünket, csípőnket. Körkörös mozdulatok azok mindig nagyon jó bemelegítésnek, a lógás pedig nyújtásnak.